A vélemény szabad, az erőszak nem. Tüntetés 15-én Pécsett. Gittegylet. A közbiztonsági tanács megalakítását kritizálja a Jobbik. Költözés. Nyit az új vérellátó központ a 400 ágyas fölötti területen. Államtitkár segíti a férfi kosarasokat, társadalmi elnök a PVSK szakosztályánál. Köszöntöm nézőinket, péntek híradónkat látják. Elhatárolódik minden erőszakos megnyilvánulástól a március 15-i kormányellenes tüntetés szervezője. Helyt Péter azt mondja, a vélemény szabad, az erőszakot nem támogatják. Ezért maradhatott az esemény közösségi oldalán olyan bejegyzés, ami erőszakos cselekményre buzdít. Azonban a demonstráción nem engednek meg ilyet a főszervező szerint. Attól sem tart, hogy összetűzésbe kerülnének a nemzeti ünnepen a kormánypárti szimpatizánsokkal. Ma reggel élve találták Orbán Viktort otthonában, egy ország áll értetlenül egy tragikus hír hallatán. Ez a bejegyzés található a pécsi tüntetés szervező közösségi oldalán. Ezen az 1988-ban készült felvételen rendőrök tartóztatják le Orbán Viktort. Ezt is kommentelték így, ott a helyszínen kellett volna agyonverni. Teljes egészében elhatároljuk magunkat ettől a kommentektől. Azt a döntöttük el néhány hónappal ezelőtt, hogy mi a nyílt diskurzusnak, a nyílt vitának a hívei vagyunk. Tehát a honlapjainkról nem szórunk ki senkit csak azért, mert valami olyasmit írva nem értünk egyet, akár erőszakra, akár valami rasszista megjegyzést szerepel benne, hanem határozottan tiltakozunk ellene. Mondja a pécsi kormányellenes tüntetések egyik szervezője. Hendlün Péter szerint az erőszakra buzdító kommentekre rögtön érkezik egy tiltakozó, ezért nem távolítják el. A szervező szerint nem az erőszak szítása a cél, hanem a jogaik visszaszerzése, amit korlátoz a hatalom. Olyan jogkorlátozások történtek az elmúlt 4-5 évben, ami ezt lehetővé teszi. Tehát ilyet, hogy mondjuk valaki a házam mellé stadiont épít, ezt azért korábban nem lehetett elképzelni. Korábban is voltak iszatos nagy korrupciós disztonságok. Ezt csak azért lehet megcsinálni, mert hogy annyira megváltoztak a jogszabályok, hogy nem kell tartani a hatalomnak. Tehát azt csináljuk, hogy következetesen részben politikai eszközökkel, részben még jogi eszközökkel lépünk föl ezek ellen az intézkedések. Legközelebb március 15-én a pécsi Széchenyi téren tartanak demonstrációt. Hendl Péter szerint nem lesz összetűzés a hatalom szimpatizánsai és a bírálók között. Hiába jelentek meg erőszakra hívó bejegyzések a közösségi oldalukon. Nem akarunk erőszakot, nyilván vannak rendezőink, akik a saját csapatunkat, akik hozzánk jöttek tüntetni, azokat igyekeznek korban, tehát egybe tartani, hogy ne legyenek problémák, nyilván ez a szónokoknak is dolguk. Hát esetleg különböző csapatok között összetűzésnek az a rendőrségnek a dolga, mi igyekszünk a hatóságokkal ebben az ügyben együttműködni. Tavaly október óta tartanak tüntetéseket a kormány ellenes csoportok Pécsett. Korábban a Széchenyi térre nem kaptak ehhez engedélyt, a március 15-i ünnep miatt. Azonban ezt a bíróság döntése megváltoztatta, így megtarthatják a vasárnapi demonstrációt. Lemondott posztjáról Fekete Géza a Sejjei járás kormányhivatalának vezetője, tájékoztatta a miniszterelnökség sajtóosztálya a Népszabadság Online-t. Fekete vélhetően azért mondott le, mert az RTL hírműsora a közelmúltban kiderítette, hogy 1989-ig a Baranya megyei rendőr főkapitányság 3x3-as ügyosztályán dolgozott, és jelentéseket készített a Fidesz és a KDNP politikusairól. A miniszterelnökség a hivatalvezető lemondását elfogadta, a döntés indokáról a sajtóosztály nem nyilatkozott, de nem is cáfolta, hogy Fekete a 3x3-as múltja miatt távozott. Kritizálja a csütörtökön újjáalakult közbiztonsági tanács létrehozását a Jobbik. A párt képviselője azt mondta, a testület alakulőlésén kiderült, hogy a rendőrség szerint javultak Pécs közbiztonsági mutatói. A Jobbik szerint azonban komoly problémák vannak, bűnözői körök tevékenykedhetnek a városban büntetlenül, ezért a jövőben konkrét nevekkel, címekkel akarják segíteni a rendőrség munkáját, hogy biztonságosabb legyen Pécs. Az alakuló ülésen a párt képviselője borítékban adta át egy feltételezett bűntanya címét a városi rendőrkapitánynak. Elmondják, hogy minden rendben van Pécsett, és minden tökéletes a közbiztonsággal, én ezt nem tudom elfogadni. Én óriási gondokat látok Pécsett a közbiztonsággal kapcsolatban, sőt, szerintem az is megkérdőjelezhető az, hogy Pécsett egyáltalán beszélhetünk-e közbiztonságról. Én azt szeretném, hogyha valós problémákkal foglalkoznánk, és megtennénk a szükséges lépéseket.
Ugye ezért is történt meg az, hogy ugye már felkészülten érkeztem el az ülésre, és ugye az egyik legnagyobb probléma, ami Pécsett probléma, hogy ez a drogkérdés vagy a dílerek kérdése. Én egy olyan címet adtam át a városi rendőrkapitányunknak, egy borítékba lezárva, ami köztudomásul, hogy drogot árulnak erről a címről. Mondtam, hogy elvárom, és én is kérem, hogy valami határozott lépés történjen az ügyben. Én kíváncsian várom, hogy lesz ennek folytatása, és a jövőben is felajánlottam a segítségemet, hogy ugye ilyen esetekben, ahogy tudjuk nagyon jól, hogy bizonyos személyek miből élnek, abból élnek, hogy drogot árulnak, és ezt elég nyugodt körülmények között tehetik meg, luxus életet folytatnak, luxus autókkal járnak, kelnek úgy, hogy soha nem volt munkájuk és adózott jövedelmük, tehát úgy gondolom, hogy ezért könnyen ki lehetne szűrni ezeket az embereket, ehhez kellene az akarat, és ez az, amit én nem mindig érzem. 10 000 is kérhetnek a deviza hitelesektől, írja Pécs ma. A bankoknak március első hetében kellett megkezdeniük az elszámolást a deviza hitel felvevő ügyfeleikkel, akiknek április 30-áig kell tájékoztatást kapniuk a pénzintézetektől az elszámolás és a forintosítás folyamatáról. Azok, akik korábban már végtörlesztettek 10 000 forint ellenében írásban kérhetik az elszámolást a bankjuktól, nekik szeptember 30-áig kell megkapniuk az értesítést. Hétfőtől új helyen a Pacsirta utcában várja a véradókat a Pécsi Regionális Vérellátó Központ. Az 1,6 milliárd forintos pályázat révén olyan modern technológiájú központ jön létre, melyben a jelenlegihez képest sokkal komfortosabb és kényelmesebb körülmények között fogadhatják az új és a rendszeres véradókat, illetve a dolgozók munkakörülményei is javulnak. Most még üresek a termek, csak a gépek zúgnak a vérellátó új Pacsirta utcai központjában. Hétfőtől azonban már a Diskagyőző utca helyett itt várják a véradókat a szakemberek. Nagyon várunk mindenkit, meg lehet látogatni is. Maga az épület szép, a környezet harmonikusan illeszkedik oda, közel vagyunk az egyetemhez, és a véradók számára, akik konkrétan vért jönnek adni, egy olyan kulturált fogadóhelyet biztosítunk, ahol hát én úgy gondolom, hogy egy kellemes élmény lesz a véradás. A vérellátó központ új épülete közel másfél év alatt 1,6 milliárd forintból épült fel. Az Országos Vérellátó Szolgálat 2013. augusztusában kötötte meg a Regionális Vérellátó Központok Fejlesztése című program keretében a pécsi és a szegedi vérellátók kivitelezési szerződéseit. Két új vérellátó épül, ezt a nagy-nagy örömömet el kell mondani, ugye, hogy nem csak a Pécset, hanem Szegeden is. Ugyanebben szinte órapercre zajlik majd a költözés, a nyitás, és ez nagyon-nagyon nagy eredmény a vérellátás számára, évtizedek óta nem történt ilyen. A vérellátó központ a Pacsirta utcában a Belgyógyászati Klinika és a Szent Ágotai Kutatóközpont között lévő parkoló felett található. Március 15-én éjfélig lehet a feleslegessé vált megyei E-matricákat visszaváltani, írja a 168 óra online. A megyei matricák visszaváltását elektronikus vagy postai úton, illetve személyesen a Nemzeti Útdíjfizetési Szolgáltató országszerte 17 helyen megtalálható ügyfélszolgálati irodáiban lehet kezdeményezni péntek estig. Elektronikus úton március 15-én vasárnap éjfélig lehet kezdeményezni a feleslegessé vált E-matrica visszaváltását. Az útdíjfizetési szolgáltató tájékoztatása szerint január 1-e és március 11-e között 870 ezer megyei E-matricát vettek az autósok, február 1-e és március 11-e között pedig 18 ezer megyei E-matrica visszaváltását kezdeményezték. Társadalmi elnök segíti a pécsi férfi kosárlabda csapatot, a pécsi születésű Rákosi Balást nevezték ki a szakosztály élére. Az uniós támogatások elosztásáért felelős államtitkár március közepétől díjazás nélkül segíti a szakosztály munkáját. Cél, hogy a pécsiek a legjobb négyben szerepeljenek a jövőben. Új elnöke van a pécsi férfi kosárlabda szakosztálynak. Társadalmi munkában látja el a feladatot a pécsi születésű államtitkár Rákosi Balázs. Azt hiszem szemérmetlen lenne azt mondani, hogy itt a kapcsolati tőkének a kihasználása az nem lehet egy cél vagy egy szempont. Meglátjuk azt, hogy a klub előtt milyen kihívások, milyen feladatok állnak, és hogy ezt milyen összefogással tudjuk megoldani, tudjuk legyőzni.
A csapatot működtető Kft. Ügyvezetője azt mondja, gyerekkoruk óta ismerik egymást az államtitkárral a sportpályáról. Ezért döntöttek úgy, hogy felkérik a feladatra. Az eddigi legjobb eredménnyel 6.-ként zárt az alapszakaszt a férfi kosárlabda csapat az idei bajnokságban. A jövő pedig az lenne, hogy ugye államtitkár úrral közösen, de egy teljes összefogással még jobb eredményt szeretnénk elérni. Nem titkolt szándékunk, hogy itt 2-3 év alatt szeretnénk esetlegesen a magyar bajnokságban és a magyar kupában is négybe lenni a csapattal. A társadalmi megbízatású szakosztály elnök díjazás nélkül látja el a feladatát. Rákosi Balázs az Európai Unió források felhasználásáért felelős államtitkár, aki munkája mellett lesz a férfi kosárlabda szakosztály elnöke március közepétől. Nemrég robbant a tragikus hír, halálra késeltek egy fővárosi NAV munkatársat, írja a Pécs Ma. Mivel a február 23-án történt esethez hasonló még nem történt, megkezdődött a NAV biztonsági előírásainak felülvizsgálata, hisz senki nem akarja, hogy a jövőben megismétlődhessen a tragédia. A NAV munkatársai naponta átlagosan mintegy 90 ezer ügyféllel lépnek közvetlen, személyes kapcsolatba. A NAV 23 ezer dolgozójának mintegy 70%-a személyesen találkozik adózókkal, állampolgárokkal. Kockázatos ügyekben, vészesebb környékeken pedig az ellenőrzést a revizorok, illetve a pénzügyőrök együtt végzik. A további hosszú távra szóló intézkedések előkészítése biztonsági szakemberek bevonásával történik, amit a Nemzetgazdasági Minisztérium is támogat. A tavasz kezdetével rengetegen mennek ki a szabadba. A Dunadráva Nemzeti Park éppen ezért változatos programokkal várja a természet szerelmeseit. A Pintérkert már ezen a héten is nyílt kapukkal várta az érdeklődőket. Ami aktuális márciusban, az a barlangok hónapja, ez egy országos eseménysorozat, Magyarország minden látogatható barlangja különböző akciókkal, kedvezményekkel, extra programokkal várja a látogatókat, így itt a Tettyei Méztufa barlangot, illetve az Abaligeti barlangot említeném még meg. És akkor, hogy haladunk előre az időben, a tavasz, illetve nyár folyamán különböző programokra várjuk az érdeklődőket, nyáron a kenutúrák kerülnek középpontba, azok a nagyobb érdeklődésre számot tartó programok, illetve amire fölhívnám a figyelmet még, az a Zselici Csillagos Égbolt Park. Somogy megye területén egy olyan helyszín, ahol a fényszennyezés annyira alacsony, hogy a városokban megszokotthoz képest sokkal több csillagot lehet látni, körülbelül 10-szer annyit, mint mondjuk Pécsett, és a tejút is látható, illetve hát nagyon sok információt hallhatnak a programok résztvevői csillagászoktól, az éppen látható csillagképekről, jelenségekről. A Szigeti úti PMFC stadion helyére új városligeti beruházást képzeltek el. Az elgondolás mögött az áll, hogy a pécsi foci csapatnak új létesítményt építenének pár éven belül, de várhatóan nem itt, hanem egy teljesen új helyen. Viszont felmerül a kérdés, az új műfüves pályát és a felújított épületeket megéri-e lebontani. Csaba Dels, a város főépítésze is úgy gondolja, érdemes lenne megtartani a meglévő funkciókat, viszont egy regionális léptékű közparknak számos más funkciót is el kellene látni a futballon kívül. Ugyanakkor a PMFC jobb körülmények között tudna edzeni, ha megvalósulna az új stadion egy másik helyszínen, és a hozzá kapcsolódó 6-8 edzőpálya is. Ennek helyszíne még nem publikus, és a Futball Egyesület még nem is egyeztetett az ügyben a várossal. Csaló járja Pécsett, a Pétáv emberének adva ki magát, figyelmeztet a cég. Az ismeretlen személy akciós nyári radiátor cserére hivatkozva próbál bejutni a lakásokba. A Pétáv ezért felhívja a fogyasztói figyelmét arra, hogy közvetlenül a lakosság részére végzett szolgáltatások körében kizárólag saját szakembereit alkalmazza, akik pétávos emblémával ellátott egyenruhában dolgoznak. A cég kéri a lakosságot, hogy legyenek óvatosak, és gyanú esetén keressék ügyfélszolgálatuk az 503-402-es telefonszámon. Somogy és Tolna megye híreivel folytatjuk. 100 milliárdos adósságot görgetnek maguk előtt az egészségügyi intézmények. Az MSZP szerint az adósságkezelés egyik módja a létszám leépítés, ezért Szekszárdon is több mint 100 embert elküldenek a kórházból. Tóbiás József, az MSZP elnöke azt mondta, a kormány nem meri elmondani, mit akar tenni az egészségügyi ellátórendszer átalakítása során.
Három év alatt 300 milliárd forintot vontak ki az egészségügyből, ennek következményeként csökken az ellátás színvonala, nőnek a várólisták, az intézmények pedig csak görgetik maguk előtt a problémát, és arra várnak, hogy a kormány miként fogja rendezni az adósságaikat, mondta Tóbiás József, az MSZP elnöke Szekszárdon. Ahogy fogalmazott, a háttérben közben zajlik egy lappangó átalakítás, a kormány nem meri elmondani, mihez akar kezdeni az egészségügyel. Ma önmagában az egészségügy az egy hétköznapi nyelven szólva már egy fizetős egészségügy. Minden ember pontosan tudja, ha a kórházba kerül, akkor az neki rengeteg pénzébe fog kerülni. Ma mondjuk a nettó kereset az egészségügyi dolgozók vonatkozásában egy évre vetítve 204 milliárd forint. Az MSZP elnöke úgy véli, lenne pénz az egészségügyi dolgozók jövedelmének rendezésére, de az állam inkább a saját klientúráját építi, közben pedig a kórházakban az adósságkezelés egyidejűleg létszámleépítésekkel jár. Harangozó Tamás országgyűlési képviselő ezt az Emberi Erőforrások Minisztériumától kért adatokkal támasztotta alá. Elmondása szerint december 31-éhez képest 111 fővel kevesebb határozatlan idejű szerződéssel rendelkező közalkalmazott dolgozott a kórház február közepén. Ezek a számok világosan azt mutatják, hogy 2014. december 31-hez képest február közepére több mint 100 emberrel, közel 110 emberrel kevesebb dolgozik a szekszárdi kórházban. Mút Lajos, a Tolna megyei Balassa János kórház igazgatója megkeresésünkre újból megerősített, amit már korábban is elmondott, hogy egyetlen közalkalmazottat sem bocsátottak el. Hozzátette, a sajtóban többet nem kíván reagálni Harangozó Tamás vádjaira, aki őt soha nem kereste meg kérdéseivel, és szerinte hetente valótlanságokat állít a kórházról. Komoly etikai vétség, hogy közéleti szereplők elfogadták és igénybe vették a hulladékszállításra vonatkozó kedvezményeket, hangsúlyozta Szamosi Lóránt siófoki sajtótájékoztatóján. A napokban kiderült, hogy 150-en köztük képviselők, városvezetők és köztiszteletben álló személyek nem fizettek szemétszállítási díjat a szolgáltatónak. Szamosi Lóránt felszólította az ügyben érintetteket, hogy fizessék be az eddig ki nem számlázott szemétszállítási díjat a Siókon Kft. Számlájára. Az indokolatlan kedvezmények és kedvezményezettek kora Siófokon lejárt, mondta csütörtöki sajtótájékoztatóján Szamosi Lóránt. A Fidesz frakció vezetője úgy fogalmazott, a céges dolgozóknak adott kedvezmény belső ügy, ám azok a közszereplők, akik elfogadták a szolgáltató által felajánlott fizetési mentességet, súlyos etikai vétséget követtek el. Súlyos hibának vélem azt, hogyha ismert emberek, közszereplők, köztiszteletben álló emberek, elfogadnak ilyen kedvezményeket, nem járnak jó példával elő az állampolgárok számára. A napokban nyilvánosságra került információk szerint 150-en, köztük képviselők, városvezetők, orvosok és köztiszteletben álló személyek 2014-ben nem fizettek szemétszállítási díjat. A szemétszállítás éves díja Siófokon 28 000 forint lakóingatlanonként. Lengyel Róbert polgármester korábban azt nyilatkozta, 3,5 millió forint a ki nem számlázott összeg. A Tokaj és a Szekszárdi borok győzelmével zárult a 14. országos Szingenta borverseny. A megmérettetésre az országos valamennyi borvidékről érkeztek nedők. A legjobbaknak járó Quadris díjasok között van a hatputonyos Asu és Sira szőlőfajtából készült vörösbor is. A Szingenta országos borversenyén a legjobb borokat díjazták, idén minden borvidékről érkeztek kiváló nedők. 399 bor vett részt a versenyen, és nagyon sok, nagyon szép bor született és versenyzett a 2014-es évből, és ez azért fontos, mert 2014 a szőlőtermesztés szempontjából egy nagyon nehéz év volt. Az időjárás nem kedvezett a szőlős gazdáknak, ám aki idejében elkezdte a védekezést, annak nem kell majd szégyenkezni a 2014-es évjáratú borai miatt. A versenyen kettő tavalyi nedű is nagy aranyat kapott. A legnagyobb elismerést, a Quadris díjat azonban ennél idősebb borok kapták, így például egy 2012-es Szirách a szekszárdi borvidékről. Nem úgy tartalmas borról beszélünk, hogy nem az a kifejezetten nagy borok közé tartozik, mert viszonylag a könnyebb idású, a harmónia jobban megtalálható benne, mint esetlegesen a nagy boroknak kikiáltott egyéb vörös borokban. Talán egy kicsit ez erősebb benne, hogy egy teltebb, kerekebb ízvilággal rendelkezik. Tokaj hegyaljáról kettő nedű, köztük egy 2014-es hatputtonyos tokaji aszú is a legjobbak közé került. Azt gondolom, hogy egy pohár borban nem csak a bort lehet megtalálni, hanem talán az egész
borvidéket a történelmével és adottságaival együtt, és azt gondolom, hogy ez az egyik legfontosabb hitvallásunk, hogy ezt tudjuk megjeleníteni. És hogyha ilyen díjakat kapunk, azt gondolom, akkor jó úton járunk. A borverseny kiváló eredményei is azt mutatják, hogy a magyar borok nemzetközi szinten is megállják a helyüket. Eltűntek a nagy ruhák, hosszú szoknyák, lekerültek a fűzők, felszabadultak a nők a divat diktált arabságból a 20. század elején. A maga idejében Coco Chanel, de Greta Garbo és Karádi Katalin is stílusikonnak számított. A régi korok divatja azonban ma is jelen van, ez is kiderült a Ripül Rónai Múzeum új kiállításán. Garçon, vagyis fiús. Coco Chanel a 20-as években az akkori divatirányzat úttörőjének számított, lezser viseletével, fiúsabb kinézetével. Ekkor hódított a frizuráknál a Marcel hullám is, amely igyekezett a hajkoronát is leegyszerűsíteni. A 30-as, 40-es években azonban már a végzett asszonya, az úgynevezett vamp nő hódított, aki emancipált volt, pontosan tudta, mit akar, de emellett elérhetetlennek is tűnt. A világ egyik leghíresebb és első vampja Marlene Dietrich volt, de Greta Garbót és Karádi Katalint is ide sorolják. Itt már egy kicsit akkor már hullámosabb, már ez a nőiesebb. A frizura is változott a stílusokkal, ahogy a hölgyek is bevállalósabbak lettek. Ami a 19. században elképzelhetetlen volt, azaz 1930-as évek nőjének már természetesnek számított. A lábakat már a rövidebb szoknyákban megmutatták, és a vállakat is szabadon hagyták. 1937-ben jelent meg először a teljesen nyitott váll, például az estély ruháknál, és a mély dekoltás, amit a boleróval takartak, tehát erre az évre tehetjük a boleró megjelenését. Az újdonságok sokszor megrökönyödést váltottak ki, azonban az évek múlásával a 20. századi nő az alsó nemű kapcsán sem pirult el. Elég komikusnak is tűnik már mai szemmel a hajdani viselet. Ezek a mai bugyik ősei voltak. Azzal, hogy az 1910-es években a nők letették a fűzőt, a hatalmas nagy csipkés kombinékat, bugyogókat, komfortosabbak, egyszerűbbek váltották. Ezekre általában az volt a jellemző, hogy ilyen gumírozottak voltak. Tehát inkább például a 20-as években, amit ez a vitrin is, amit mögöttünk látható, hogy 20-as években alsó ruházatokat mutat be. Itt ugye az volt a nőknek a célja, hogy minél jobban leszorítsák a női vonalakat, leszorítsák a mellett, ezért például a gumírozott alsó ruházatot hordtak. Hogy miként változott a női ideál, hogyan alakult át a divat a 20. század kezdetétől az 1940-es évekig, ezt mutatja be Magyar Kereskedelmi és Vendéglátóipari Múzeum vándortárlata. Híradónk végén a legfontosabb témáink még egyszer röviden. A vélemény szabad, az erőszak nem, tüntetés 15-én Pécsett. Gitt egylet, a közbiztonsági tanács megalakítását kritizálja a Jobbik. Költözés, nyit az új vérellátó központ a 400 ágyas fölötti területen. Államtitkár segíti a férfi kosarasokat, társadalmi elnök a PVSK szakosztályánál. Szombaton marad a gyakran erősen felhős égbolt, de már egyre több felé süthet ki a nap. Elszórtan fordulhat már csak elő csapadék. A szél keretire fordul és megélénkül. Vasárnap nemzeti ünnepünk napján változóan felhős lesz az ég. Zápor bárhol előfordulhat. Élénk lesz a délkeleti szél, a hőmérséklet reggelente 3-5, napközben 10-12 fok között alakul. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb hétfőn este jelentkezünk. Kellemes hétvégét, köszönöm!